Miskolc sportját figyelemmel kísérők már bizonyára ismerik az Egyetemvárosi Teniszcentrumban rendezendő kerekesszékes teniszversenyeket. Ezt az eseményt a Miskolci Kerékvilág se szervezi, melyben nemrégiben egy új szakosztály alapjait rakta le egy maroknyi csapat. Ám ők rendkívül lelkesek, sportolni akarnak, így elindult a kerekesszékes kosárlabda élet Miskolcon is. Amilyen egyszerűnek tűnik, természetesen annál nehezebb dologról van szó. Ám ami igazán fontos, ami a lényeg, az a most látható felvételből is leszűrhető. Miskolcon, a Mátyás Király úti általános iskolában elkezdődött valami. Egyelőre még csak kevesen járnak össze, de talán a jövőbeni csapatmagját jelentő alapítók szeretik ezt csinálni, amikor tudnak, ők jönnek, hiszen szükség van, illetve lenne erre a kezdeményezésre. Mint azt az érintettektől hallani fogják, a testnek, a léleknek is nagyon jót tesz a játék. 2010. szeptember óta játszunk a Kerékvilág Egyesület, Sportegyesület keretén belül. Általában olyan 5-6-an vagyunk. Hát ez változó, mert néha ugye van, aki lebetegedik, és amiatt nem nagyon tud jönni. Egy-két barátom is, mint ahogy most is látni, néha beúlik, hogy kerekebb legyen a csapat, meg még jobb, többen legyünk, jobb legyen a passzolás. Mikor az egész megindult, akkor még maximálisan csak hobbi szinten működött, a többiek 3-4-en voltak, hogy kosarazgassanak. Aztán egyre többen lettünk, én gondoltam, és egy csapattársam is, hogy jó lenne egy kicsit komolyabbra vinni a dolgot, meg aztán mégis tényleg elég sok sérült ember van a mai világban, szerintem itt Borsod megyében is, aki szerintem szeretne sportolni, csak esetleg nincs rá lehetősége. És szerintem ez egy nagyon jó sport, ami átmozgatja úgy az embert. Én ismerős által jutottam ide, kérdezte, hogy volna kedvem kipróbálni, mondtam nagyon szívesen, mert én világéletemben szeretem nagyon sokat mozogni, szerettem tekerni maga a széket is, és eljöttem, és azóta itt vagyok minden héten, hétről hétre, és szerintem jót tesz az embernek is például, mert én nem bírtam ennyit tekerni egyfolytában, mielőtt amikor elkezdtem. Pláne ilyen téli hónapban, ugye, mert az ember a hó miatt, a sár miatt nem tud annyit mozogni, mint a nyári hónapokban, így szerintem mindenképpen jót tesz egy kis erőnlétnek. Meg a közérzetnek is. Persze, mint szinte minden időtöltéssel, így ezzel kapcsolatban is elmondható, hogy a határ a csillagos ég, de lelkesedéssel, pozitív hozzáállással szinte minden megoldható. Egy aktív székes, kerekesszék, amivel kosarazni lehet, elég költséges összeg, ugye, amit nem is támogat senki se, de mi is például saját széken nyomjuk, amin az utcán közlekedünk. De ahhoz, hogy például tényleg mondjuk normálisan tudjunk tekerni, a dobások könnyebbek legyenek, és minden a kosarázásnak az összes fortija könnyebb legyen, az kell egy normális szék, aminek viszont nagy költsége van, amit még mi sem tudtunk megvalósítani. Reméljük, idővel fogunk tudni mi is vásárolni olyat, de elég húzós áron vannak. Magyarországon ugye van Pesten egy kosárlabda csapat, ők már régóta működnek, ők bajnokságokon is részt vesznek. Szerintem ők ebbe tudnának segíteni, meg aztán jó volna még innen is, ugye mi is esetleg, ha tudnánk indulni velük együtt, ugye több, akár ugye van Magyarországon is, tavaly ősszel is volt egy bajnokság, 4-5 külföldi csapat is jött, és jó lenne, hogyha ugye nem csak egy csapat venne részt ilyen bajnokságokon, Magyarországon, hanem már 2. Szerintem, ha valaki úgy érzi, hogy meg tudja csinálni azt, amit itt lát, akkor miért ne? Akkor jöjjön ki és próbálja, és ha tetszik és bírja, akkor pedig csinálni kell. És szerintem is csak az embernek az előnyére válik. Játékközben nekem a dobás, ami nem a legfontosabb még, meg ebből a székből tényleg, amiben ülünk, nem is lehet a legfontosabban dobni, mert ugye ennek magas a háttámlája, van oldala, és ugye ez akadályozza az embert a dobásba, legszorítja ugye a mozgásterét. Egyébként pedig még nekünk szerintem, ami meg nehezünk, az idejutás például. Az iskola, ahol játszunk, hál' Istennek akadálymentesített, de az idejutás az viszont elég nehéz, de szerencsére meg tudjuk oldani, csak akarni kell. A Sport Egyesületünknek van egy weblapja, egy pár hónapja elkészült, ott van elérhetőség is, nekem is, és egy másik csapattársamnak, aki a pesti csapatban is játszik. Ő mondja az ilyen trükköket, meg a passzolást, a formagyakorlatokat, hogy mit hogy csináljunk. Így kettőnknek az elérhetősége van kint, vagy pedig hát még minden ilyen közösségi oldalon megpróbálom minél jobban terjeszteni ezt, hogy van ilyen lehetőség. Minden kedden szeretettel várunk bárkit, aki ki szeretné próbálni, vagy csak megnézni ezt a sportot. Mi, ha előre megbeszélünk egy B-pontot, még hát nem sportszéket, de egy széket is tudunk biztosítani ahhoz, hogy kipróbálja valaki ezt a sportot. A már említett sporttárs, a sötétkék felsőben látható Tóth Zoltán már kipróbálta magát a játékkal egy jó ideje foglalkozó budapesti csapatnál is. Az ő személyes példája is ösztönözheti az érintetteket, hogy érdemes belevágni, elkezdeni a kosarazást kerekesszékből is. Gyöngyösről költöztem ide nősültem Medelénybe, és hát akkor kerestem valami sportot. Gondoltam, hogy esetleg Miskolcon van, de hát sajnos nem találtam ilyen közösségi sportot. Mindenféleképp valami tömegsportot szerettem volna űzni. És
Budapesten találtam egy kosárlabda csapatot, az egyik barátom mondta, hogy van lehetőség játszani. Hát ők már annyival előrébb vannak, hogy vannak saját székeik, egy bejáratott terem, és járnak külföldre is versenyre, tehát ők elég komolyan csinálják. Hát oda egy olyan 2 éve járok, és ezt minden szerdán rendszeresen csinálom. Itt pedig majdnem egy éve kezdtünk. Az itteni mozgássérültek vezetője Braun Jánossal együtt beszélgettünk, hogy hát végül is vagyunk már elegen annyian, hogy egy-két csapat összegyűjjön, és akkor kezdtünk el gondolkozni rajta, és János keresett egy termet, én pedig hát akkor elkezdtem lényegében az edzést csinálni, és ugye senkinek nem volt fogalma, hogy ez hogy megy, meg mind megy, és akkor elmagyaráztam a szabályokat, és hát ugye ezt csináljuk már lassan majdnem egy éve. A legfontosabb egyébként, hogy ezt játszhatják mondjuk épek is, mert itt lehet látni, hogy van akinek tulajdonképpen semmi baja. Mi itt a csapatban 90%-ban gerincsérültek vagyunk. Ezt a sportot tudják játszani például csonkoltak is. Annyi a szabály, hogy a székbe ugye ezeknek az embereknek be kell kötni magát, mert ha vagy a kerék, vagy a játékos feneke elhagyja az ülést, akkor a dobás szabálytalan, és hát ugye büntetőpont jár érte. Egyébként bárki játszhatja, mert ezekkel a paraméterekkel, hogy hozzá van rögzítve az ember a székhez, így adottak a feltételek, hogy mindenki ugyanolyan magas, és már csak a kardját tudja használni tulajdonképpen. Természetesen vannak különbségek, mert egy gerincsérültnek mondjuk a hátizomzata meg van gyengülve, le van bénulva, ő kevesebb pontot ér a pályán, mint egy olyan játékos, akinek épp a hátizomzata, mondjuk egy csonkolt, akinek mondjuk csak az egyik lába hiányzik. Épp ezért ezek a játékosok 5 pontot érnek, míg mondjuk én az elég magas háti csigolyás sérülésemben csak 2 pontot érek. És van egy szabályrendszer, hogy 15 pontnál több játékos nem lehet a pályán, és akkor így ki van küszöbölve, hogy beállítanak 4 nagyon erős játékost, egy gyengébbet, mert ugye 5 embernek mindenféleképp kellene a pályán lenni. A jó idő beköszöntével pedig szeretné magát megmutatni a miskolci csapat. A tervek szerint a már említett budapesti együttessel egy bemutató mérkőzést szerveznek a miskolci kerekesszékes kosárlabdázók. Valószínűleg mi megyünk Budapestre, mert ott adottak a feltételek egy szabályos pályára, és hát azzal azt mondom, hogy még lényegében azért kicsit hobbi csapat vagyunk, hogy saját székből játszunk, mert ezek a székek, amiben ülünk, ez itt mindenkinek a saját otthoni kerekesszéke. Tulajdonképpen vigyázni kéne itt, hogy az ütközésekkel, hogy ezek a székek ne sérüljenek, mert nem sportszékek. Tulajdonképpen, ha most mondjuk kitörök az első kerék a nagy játszadozásba, akkor mindenki azzal megy haza, és ez olyan, mintha most neked leszakadna a cipőd, és nincs másik, és abba kéne hazamenni mondjuk -10 fokba, tehát óvatosan kell játszani. Kaptunk ígéreteket, meg most már a merekkel is kötünk majd egy szerződést, és ők gyártanának nekünk sportszékeket, de hát ezek még csak tervben vannak ezek a dolgok. Voltunk külföldön játszani, Szlovákiába és Csehországba. Lengyelországban ott már ligák vannak, és nagyon keményen csinálják, és vannak olyan játékosok, akik ezeket simán megállítják, az ilyen kis, akik azt hiszik, hogy hát nagyon tudnak. Szóval csapatba kell játszani, nem szabad önfejűsködni. A másik pedig a fizikum. Tehát mikor elkezdtem csinálni, akkor azt hittem, hogy na jó, hát végül is dobálgatunk, meg akkor hajtjuk egy kicsit a széket, és bizony problémát okozott az, hogy menjek a többiek után. Tehát az első 10 edzésem az úgy telt el, hogy felzárkozzak a többiekhez fizikumba, nem bírtam egyszerűen. Az pedig, hogy ha adtak is labdát, akkor feltűnt nekem is, hogy
oda dobták, hogy na jó, dobd rá ezt, nem bírtam elvenni. Egy év telt el, mire tényleg azt mondta, hogy fizikálisan és fejbe is ott voltam, hogy fel tudom venni a versenyt a többiekkel, és akkor tudok hajtani. Természetesen hölgyek jelentkezését is várja a csapat, ám mint hallani fogják, a nehézséget az jelenti, hogy a mozgássérültek nagyon nehezen szánják rá magukat a mozgás újrakezdésére. Nagyon rossz fizikai állapotban voltam, és hát úgy gondoltam, hogy ez majd kizökkent abból, fel tudom magam fejleszteni egy jobb szintre, ami sikerült is. És ez az egyik nyomósok, amiért tudom ajánlani, hogy ha az ember otthon ül és nem csinál semmit, csak elindul egy lejtőn lefelé, amiből aztán utána nem tud kikerülni, és hát lehet otthon is edzeni, de az nem olyan, mint amikor itt társaságban jókedvűen elkosarozunk, esetleg utána elmegyünk, bedobunk egy sört, vagy iszunk egy kávét, az nem ugyanaz. És ebből a otthoni létből ebből nagyon jó ki tudja rántani az embert, utána mondjuk társaságba jár, és akkor szépen elindul az életbe, mint ahogy egyébként is kéne, csak hát mondjuk nincs meg az első lökés. De ez mind tömegsport, ezért tudom ajánlani. Aki pedig kíváncsi arra, hol tart a csapat, íme egy szép akció a végére a miskolci kerekesszékes kosárlabdázóktól. Önök az elmúlt 30 percben a Miskolc Televízió sportműsorát, a Sportpercek adását látták. Amennyiben tetszett, amit mutattunk, nem kell más tegyenek, csak egy hét múlva újra üljenek le a képernyők elé. Mit leszünk akkor is. Köszönjük a figyelmet, viszontlátásra!